Sziasztok! A mai videónkban egy gyönyörű szép eszkalátort fogunk bemutatni, ahogy a üléseket szedjük szét és szedjük ki, valamint a kormányt. Az első lépésben a motorháztetőt felnyissuk, és az akkumulátorról lekössük a kábelokat, és ezt követően szereljük ki a üléseket, valamint a kormányt is. Figyeljünk arra, hogy ha ki van szerelve az ülés, ne tegyük vissza a kábelokat, mert automatikusan beírja a számítógépbe azt, hogy a ülések ki lettek szerelve, valamint a kormány. Az ülések 2 csavarral vannak hátul rögzítve, és a öv még plusz 1 csavarral van rögzítve, egy kisebb torsz csavarral van rögzítve. Ha övet kiengedtük és hátsó 2 csavart kicsavartuk, ezt követően a ülést hátrafelé, és hogy előre döntsük, és úgy lehet kihúzni a sínből. Miután kihúztuk a sínből, a kábelokat szét tudjuk kötni, és könnyedén utána már el tudjuk távolítani az ülést. Mikor az üléseket kivettük, ezután a kormány kiszerelése következett. Ez egyszerű művelet volt, egy Cadillac típusú autóhoz viszonyítva, 2 oldalról azt a vasdarabot, amit most láttok, azt meg kellett nyomni, és utána szépen kikattant. Ezután a airbag konnektorokat nagyon óvatosan eltávolítsuk, a középső konnektornak a felpattintásával, és utána ki is lehet szedni a kormányt. Ezt követően szétszettük az ülést. A ülésnek a problémája volt a széttűnt szivacs, a középső rész szét volt repedve, és a ülőkében, az ülő felületben nem működött az ülésfűtés, ezt fogjuk orvosolni ebben az autóban. Ha tetszett a videó, nyomj egy lájkot, iratkozz fel, meg jön a többi videó. Ha te is szeretnél hasonló üléseket, vagy kormányt, vagy bármit az autó interjérben, akkor szóljál, írj kommentált, vagy hívj fel, szívesen válaszolok bármiféle kérdésre. Sziasztok!